Shakira. Shakira nem állhat a jányom. Ő nyerte meg Körösújfaluba is a táncversenyt. Hát tudtam. Jaj, de kurva lesz drága. Azok vagytok tik. A jányomról le lehet szállni, ne. Ne. Hát ez nem az anyjára ütött. Apjára. Szokja már egy napig is Shakirát. Nagyon tud. Ne legyek már be. Na Földi! Azt a kurva eget! Ja, mit köztetek már? Dóri, még te se tudsz én, na! Ja, és... Hosszú szokját. Ja, egy családja se túl jó. Irigykednek, irigykednek. Nem látom a szép. Jó, ne ájuldozzatok. Az én jányom most ez olyan nagy valami. Hát ez várható volt. Az én jányom. Ez tudnivaló dolog. Az igazi Shakirát kéne neki berakni. Na arra, hogy járnál! Tudnivaló dolog, hogy az én jányom így táncol, ne szer. Baila, baila. Az igen. Amit a Shakirát látnám. Inkább költsetek már be. Ne szer. Robi! Volt itt az apja. Hogy meglátta magát, itt az Olincs volt az elő, ugye? Ez Beyoncé. Vagy ki a Beyoncé. Vagy a Nem más. nézd, keresni. Férfi. Egyszer, Robi. Mit köztetek már? Forogják körbe. Nem úgy. Azzal. Ja, és... Na, Tetszere, mint a tetsz, az a hajdú. Nem vezet. Lehel. A hajdú 1002-ben az a legjobb. Lehel. Jaj, drága, jó. Éhes, szomjan vagyunk. Adjatok neki egy fazi. Vissza, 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 ma vissza. vannak 10 nap Földi. Hát lehet irigykedni. Menjem is a Mondjad, nem most is másik szegény. Jöttök Leila, a másik szerész, az akció! Ma sajnos, ha menjem többet érni, nem kérem.